Sziasztok, kicsomizók! Ma kaptam egy ilyen rózsaszín dobozt, és annyira tetszik a színe. Egész megy a hátteremhez is. Na jó, azért annyira nem. Szóval, nézzük! Imádom ezeket a tésztákat, annyira viccesek. Amikor kisebb voltam, állandóan ilyeneket adtak az óviban. Imádtam. Túl az óperencián. Ez egy játék? Játék a népmesék világában. Tökre tetszik. 5-től 99 éves korig. De mi van, ha 100 vagy? Akkor mi történik? Indulj vándorútra a mesebeli erdőn keresztül, jótett helyébe jót várj, meglásd, ha segítesz a bajba jutott mesehősökön, ők is segítenek neked. Szerezd meg a várkastély kulcsait és a kardokat, hogy kiszabadíthasd a királylányt. Ó! Egy és akár 4 ember is játszhatja egyszerre. Szóval igazából egyedül is játszhatod. Túl az óperencián. Ez a játékszabály, vannak kulcskártyák, kardkártyák, és vannak eszközkártyák. Van a kardmező, az eszközmező, a kulcsmező, és van egy csomó dolog, amit fel tudsz venni, például a géz, a rőzse, a pogácsa, a kosár, a létra, a kefe és a vödör. Tök bulis! Ez pedig egy mese, amit el kell olvasni. Ez a játék a népmeséken alapul. Szóval... az egész egy nagy népmese. Nézzük a játékot. De jó a grafikája, annyira tetszik. Nézzétek, de cuki, ez a nagymama vagy ki. Azok malacok. Nagyon tetszik. Nagyon szépen rajzol az, aki ezt csinálta. Szóval, aki ezt rajzolta, szívesen adhat nekem rajzleckéket. Játékkatalógus. Ó, a bogyó és babocás puzzle-lel már játszottam. Azt nagyon szeretem. Itt van még egy csomó mese. Meg hasonlók. Ezek itt az eszközkártyák. Nyomkodjuk ki őket. Így mi. Mindegyik eszközkártyából 4 darab van. És 16 kulcskártya. Minimum 3 kulcskártya kell, hogy bejuss a várba. Mert 3 lakat van az ajtón. Van itt még 4 darab kosár, és 4 darab fésű is. Ezek is eszközkártyák. És itt van még egy csomó-csomó kardkártya. Ez majd a sárkány elleni küzdelemhez kell. Nyomkodjuk ki ezeket is. Összesen 27 kard van. Itt van a 4 bábú és az 1 dobókocka. De ez nem akármilyen. Ezen van egy sárkányjel. Miért van a fején egy olyan izé? Az olyan, mint egy unikornis. És egy 7 mérföldes csizma. Van egy piros, egy sárga, és egy zöld is. Meg egy kék bábú. Én most a pirossal játszok.
a többit visszarakom. Itt ennél a kútszerű valaminél kezdünk. Kezdjük is! Kezdésnél kapunk egy kartkártyát. Ez mindenkinek jár. Dobjunk egyet. Nézzük. 4. 1, 2, 3, 4. És megint kaptam egy kardot. Már 2 van. Dobjunk még egyet. Megint 4. 1, 2, 3, 4. Még egy kard. Kardmilliómosok leszünk. Már mehetek is megküzdeni a sárkánnyal. Már csak 3 kulcs kell. 2. 1 rőzse. Így. Rakjuk ide. 7 mérföldet csizma. Mivel az öreg anyónak rőzse kell, mi odaadjuk neki a rőzsét, és ő ad nekünk egy kulcsot. És ilyenkor elvehetünk egy kulcsot. Már van 1. Már csak 2 kell. Megint egy 7 mérföldes csizma. Pogácsa. Így. 3. 1, 2, 3. Kard. Így. 1, 2. A koldusnak adjunk pogácsát, és a pogácsáért cserébe ő meg ad nekünk egy kulcsot. Ez az, már 2 kulcsunk van. Már csak 1 kell. És bejutunk a palotába. 1, 2. A gyümölcsfához kosár kell, de mivel nekünk nincsen olyan, ezért nem kapunk kulcsot. 3, 1, 2, 3. 1, 2. Géz. Itt van. Tudjátok, mi az a géz? Olyan, amivel bekötitek mondjuk a kezeteket, hogyha fáj vagy valami hasonló. Sárkány dobtunk! Ez azt jelenti, hogy egy kardot vissza kell adnunk. Három. 1, 2, 3. A kutyának adunk gézt, azért, mert a mancsába van egy kis tüske. Ezért bekötjük neki. Ő viszont ad nekünk egy kulcsot. Juhé, már 3 kulcsunk van. És 3 kardunk is. Nagyon király. Szóval most el kell jutnunk a várkapuig. Közben megkaptunk egy rőzsét. 7 mérföldes csizma. Hova ugorjunk? Hát természetesen a várkapuhoz. 3 kulcs. Most ki tudtuk nyitni a 3 lakatot az ajtón. Egyet lépünk. 3. 1, 2, 3. Kapunk egy kardot. Így. 2. Jaj, ne! Sárkány! Meg kell küzdenünk vele, ezért vissza kell tennünk egy kardot. 3. 1, 2, 3. Ne már! Most engem szívattok. Megint egy kard. 1, 2, 3. Már csak 1 lépés, és ott vagyunk. 4. Már bent is vagyunk. Megmentettük a királylányt. Király! Ez a játék nagyon jó. Nem is az, hogy a rajz úgy néz ki, mintha 3D-s lenne, de még tökre élveztem is. Sziasztok! Ha tetszett ez a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. És kommentben írjátok meg, hogy legközelebb mit csomagoljunk ki. Sziasztok! Iratkozz fel! Nézd további videókat! Ha rajzfilmekre vagy kíváncsi, akkor látogass el a Kert csatornájára.